Ja, Istenem. Micsoda mélység. Hát hol vagyok én? Jaj, Matilda! Darus úr, szabad? Jé. Micsoda dolog. Jé. Kamera is van ott. Újság is. El lehet olvasni az újságot? Így látszik, igen. Jé. Így kezdődik egy Darus napja. Istenem. De rég voltam itt. Egy hete a bombázások után. Oh. Hát, így van ez. Na, boker tov, jó reggelt mindenkinek. Máslom Hám, hogy vagytok? Jól vagytok? Gabi bácsi akkor most elkezd dolgozni. Gabi bácsi, a darusok gyöngye. Bye bye.